Szevasztok, én Skips vagyok, és itt van velem a Magyar Titán, sziasztok! Ez nem akármilyen videó lesz, hanem ugyanaz az 56-os forduló. És köszönjük a egyik gyereknek a segítségét, aki kommentben írta 2 hete, nem néztem meg, hogy állítsuk be a kamerát. Hát ez így is történt. Nem lesznek rezgések, és stb. Minden jó lesz. Akkor menjen. És ez egy külön rész lesz. Elhúzom a függönyt, hogy sötét legyen. Igen, végre nem kell tartanom a kamerát. Igen, végre nem kell tartani a kamerát, így biztonságosabb. Biztonságosabb. És 56-os fordulom alkalmából menjünk egy Hardmastert. Amondó vagyok. Oké. Legyen? Legyen. Na, melyik Hardmastert? A Warlordot lehetőleg. Megnézzük, hogy milyen ez. Alap Rocky. Igen. Bocsi. Véletlenül neki mentem. Igen. Muszáj lesz visszahoznom nulla törésre, mert nem szeretném, hogyha úgy védekezni. Igen. A Warlordon mész, igen. Igen. És Christiannel vagyunk. Aha. Ha? Az jó power, meg életerő. Én még mindig beteg vagyok. Ugyanazon nap. Igen. Tyra, azt a kurva milyen textúrája van. Nagyon zsír. Sato. Várjál, odébb húzom, picit. Nagyon néger. Zsír. Meleg. Ó, Tira, ezt nehéz lesz megverni. Miért nem tudok? Ja, rosszat nyomok. Ja, rosszat nyomtam. Rosszat nyomok, mondom. Tyra megbasz téged. Ha, mondjuk így. És ez is izére megy. Életre. Counterezik. Ez nehéz. Igen, ezért jó ez. De ez. Most a végén. Elég durva. Jó, az Hardmaster. Menjetek arrébb. Elég durva Hardmaster. Jézusom. Ez szép volt tőle. Amúgy ja. Jó, Hardmaster, persze, hogy izé. Közben meg eszek. Tyra Gargoyle. Skips videózás közben meg eszi az ebédjét. De azt telibe vágtam. Ezt próbáld meg úgy elütni, hogy teljesen fölcsapódjon a tetejére. Odaugrok! Így értem. Oh, igen, Gargoyle és Flying Ability. Igen. Hoppá! Én taktikázni kell. Warlordban nehéz taktikázni. Ha? Főleg így, Jézusom. Főleg, hogy Christiannel vagy. Meg a kieg. Azt, hogy elkapott. Várjál, nem jó. Meg a ide kieg. kész kéne. Akkor válts le. Próbálj csak itten, izé, jaj! Csögölj meg! Telibe! Ez zsír volt. Az jó volt. Mennyi nér? Mindjárt megnézem. Nem látod. 352. Pörög az idő. Bazd meg! Melyik? Üsd még egyszer. Jaj. És halálra megy, szóval... Hogy elkapott? Szóval zsír. Én jobban szeretem a kontramenőset, nem? Hoppá! Ez az ütés nagyon beválik, nem? Figyeld! Ja. Figyeld, ide ugrik! Bam! Na, azért ne dobjál már, légy szíves! Mindenkig elrütöm a francba. Úristen! Megkombóz! Ez zsíran néz ki innen hátulról. Menjetek innen! Valahogy innen így a céljegytől, tök jól néz ki. Olyan, mint valami. Legalább nem mozog.
Satónak kurva nagy power-e van. Az, hogy elkapott! Oké. Dur! Gyerünk, oké. No, nem szabad. Nem szabad. Már 5 percnél tartunk. És már kétszer győztem. És jól állok. Aujja. Igen, jól állsz. De tényleg. És le. Counter. Ez mi ez a lag? Hát, milyen lag? Nem, az előbb lag volt. Jézusom. Krisztián az elég jó. Csak az a gáz, hogy nagy erejük van. Ez, hogy levered? Ez a kedvencemben, amikor A-val kell A-ütés, az nagyon jó. Oh. Látod? Gyere! Meg a ez. Nekem a dupla előre S. Jaj. Dupla előre S. Vagy-e? Nem jó, dupla előres az nem egész jó, tudod. What? Rohadjatok meg! Há? Mész innen? Még egy meg a kies. Úristen! Ez nagyon durva volt. Mész innen! Elmész innen! Még egy meg a kies. Ne ugrálj! Még egy meg a kies. Nem lesz, ebből nem lesz, mert nagyon kombóz. What? Szétkombozza az agyad. Minden. Meg a kies. Meg a Szépen. kies, meg a kies. Még egyet. Ez az! Szépen Már csak visszaosztopodom. egy van. És már 7 percnél tartunk. Hatodik. Szép lesz. Szép lesz, hogyha megnyered. Bár. Ilyenkor nem jó izélni, tessék. Csak ilyenkor. Jaj, bazd meg. 4. Ha most elkezdesz lövöldözni, megöllek. Oh my god. Szétcsapnak. Warlord. Teszlapács. Tár, csata. Oké. Ez aztán kombó volt. Igen, kiért? verekszünk mi? Nem. Bazzeg meg. Meg a kiet. Nem jó. What? Meg a kiet, meg a kiet. Oké. Az anyádat vertük. Most ütögesd széjjel a száját. Jó, csak tudod. Sato. Ez az! Na, szerintem ennek a résznek itt is lehet a vége, nem? Hát már 8 perc, még egynek nincs idő, nem? Aha. Hát akkor szevasztok, ez a rész ennyi volt. Csá!